Ladies and gentlemen, a two-time Women's World Masters champion and a three-time World Championship finalist, ladies and gentlemen, Dita Hedman! Ladies and gentlemen, from Scotland, he has played in 9 UK Opens. Time to meet the X Factor, Andy Bolton! Hát ijeresen nagyon volt még példa, hogy gyakorlatilag egy stabil PDC játékosnak a bevonulójára mást beengednek, de úgy látszik, hogy Edmennel kicsit kivételt tettek. Ugye Rob Cross zené, az biztos, hogy jobban táncolt rá, mint Rob Cross. Az teljesen egyértelmű. Andy Bolton pedig hát kicsit keményebb muzsikával érkezett be. Na hát akkor a két játékosról, értelemszerűen az első mérkőzésük egymás ellen. De a Hedmannek ez az első szereplése a világbajnokságon. A BDO világbajnokságon 3 alkalommal is döntőzött, 2012-ben, 14-ben és 16-ban. Andy Bolton pedig 2016-ban vett részt először a világbajnokságon. Per Larsent verte 2-1-re az első körben, ezt a Gary Anderson lesimázta 3-0-ra, győzött a skót ellene. Tavaly már az első körben búcsúzott Danny Beg is verte 3-2-re, és hát meglátjuk, hogy most Begist is látni fogjuk, hogy a következő meccsen majd. Így van, Heta ellen játszik majd pont ezután. Hát a búradobás szükséges rosszon túl vagyunk, vegyük úgy. Hamilton kurz mérkőzésen, igen, innentől igen. Kezdve. Abszolút. 61 éves Deta Hedman, tehát ő is a 60 pluszos kategóriát képviseli, bár nem illik ugye hölgyeknél a korról beszélni, de hát itt azért sportolóknál ez nem probléma. Kingstonban született. Ja, és azért ne felejtsük el, hogy 2005-ben ő a UK Openen a 64 közé bejutott úgy, hogy Aaron Turnert és Norman Fletchert is megverte, tehát két férfi versenyzőt is kiütött a UK Openen. Ugye ő is azt a fajta hegyet használja, amit már szoktunk néha látni. Ez a rezgő. Igen, ez a reflex hegynek hívják, ami nagyon vékony, és amiatt, hogy nagyon vékony, ezért a súly miatt, ahogy beleérkezik a táblába, egy kicsit egy pár tized másodpercig még így remeg a nyíl a táblában. Volt is, aki kérdezte egyébként itt az előző meccs alatt, hogy mi van, ha eltörik a hegy egy nyílnak. Hát a játékosok azért viszik fel azokat a dárztokokat, mert általában van tartalékban náluk nyíl szett, amivel tudják helyettesíteni az esetlegeset. Ugyanúgy össze vannak szerelve, ugyanaz a nyíl típus, és ezért nem éreznek semmi különbséget igazából. 31. És akkor kicserélik, az ki lehet, tehát ugyanolyan nyíra, vagy akár nyílkészletet is lehet cserélni. Egyesben megy el, igen, sajnos. Most elég sok hiba van Hedmannél, az első körben volt egy triplája. Lent, Mihály, ott jött a tripla. Az nincs benne, az benne van.
96-os. Érkezett egy hosszabb kérdés egyébként, ami főleg Barney visszatérésével kapcsolatban felmerülő téma, hogy egy teljesen úgymond idézőjelben a nulláról induló játékosnak hogy van esélye eljutni ide a PDC világbajnokságra, kezdve a Q-School-lal. Hát, ugye belekezdek gyorsan, aztán majd a kiszállónál egy kicsit lehet, hogy felfüggesztjük a témát, mert ez tényleg egy érdekes dolog, főleg, hogy ugye ez az egyik út ide, a profik közé, de közben jön két tripla, meg lesz a 180, megáll bizony! 180! Parádés. Hirtelen váratlanul Hedmantől. És nagyon közel kerül ahhoz, hogy megnyeri az első leget. Igen, mert Bolton pedig nem tudott lemenni kiszállóra. Sima. 16-os kell, vagy a sima 20-as, az is jó, és a dupla 18. Jó, majdnem, de nincs még meg. De nem kell aggódnia, mert még lesz biztos három nyila rá. Most hajrázik Bolton. És akkor dupla 9-re, ott figyelni kell, mert páratlan dupla. Ajajajajajaj, egy nyila marad így aztán a kiszálló megoldására, duplára. Nincs meg, idej! Lecsap-e a lehetőségre Bolton? Még nem jó. Az sem jó! Na, újabb esélyt kap Hedman. Dupla 2-re kell dobnia. Nagyon lent volt, igen. Dupla 1. Ó, rengeteg nyilat dobott el duplára. Azt nem hiszem, hogy most már Bolton ne használná ki. Ez most nagyon rosszul jött Edmennek, főleg kezdésként, első legben. Ki is használta Bolton. Hedman simán megnyerhette volna, hiszen nagyon fent ragadt. Ugye volt egy 180-as köre a hölgynek, és azzal szépen levitte kiszállóra a pontjait. Tehát rengeteg duplát hibázott. Igen. El. Na szóval, hogyha nulláról ment, mondjuk például most egy Raymond van Barneveldnek nulláról kell felépítenie újra magát, hiszen ugye mondta, hogy vissza szeretne térni, de ugyanez az út vonatkozik egyébként akár egy magyar játékosra is. Ugye el kell indulni itt a Q-School-on, ahol meg lehet szerezni a Pro Tour kártyát. Ennek a pontos menete az, hogy akik elveszítik a Pro Tour kártyát, ugye azok által felszabadul egy X mennyiségű hely a 128 Pro Tour kártyás helyből. Ugye itt értendő a világranglista első 64 helyzetje, illetve azok, akik tavaly megnyerték a két évre a Pro Tour kártyát, azoknak van kártyájuk, a többiek elveszítették, és ezeket a helyeket fogják szétosztani két selejtezőn között. Ugye van egy UK qualifier, ami majd Angliában kerül megrendezésre, és van egy European qualifier, ami pedig Leverkusenben lesz majd január 15 és 21 között 2021-ben. Közben itt Bolton. 180! Bedob egy 180-at. Na most aztán, hogyha ezen a selejtezőn, ezen a Q-School-on, ugye ez háromnapos az első kanyar, ott lehet bejutni a Final Stage-re, úgy hívják. Egyébként most két fázisos lett a selejtező. A lényeg az, hogy itt lehet Pro Tour kártyát szerezni. Ezt most nem is szaporítom ezt a részét, mert ennek van egy külön szisztémája. Ha itt nem sikerül a Pro Tour kártya, akkor is van még lehetőség, több út is, hogy valaki bekerüljön a PDC mezőnyébe. Egyrészt ott van a Challenge Tour, amin viszont mindenki elindulhat, aki a Q-School-ra benevezett, és nem kapott Pro Tour kártyát, illetve aki még nem töltötte be a 24. életévét január 3-áig,
az pedig indulhat a Development Touron, ha már minimum 16 éves. Ez is két olyan út, ami ide vezethet. Közben megvan a 32, ez a 2-0 Boltonnak. A következő fázisa ennek a sztorinak az, hogy valaki el tud indulni mondjuk a European Tour sorozatnak a selejtezőin, az éppen adott regionális selejtezőkön, és azon keresztül be tud jutni, és ezzel fölkerülni a világranglistára abban az adott évben. Még ha nincs is Pro Tour kártyája, akkor is fölkerülhet a világranglistára azokkal a pontokkal, amiket a European Tourokon szerez, illetve Pro Tour ranglistán is szerepelhet ezáltal. Tehát ez is egy lehetőség, de ez nagyon ritka egyébként, hogy valaki Pro Tour kártya nélkül a Pro Tour sorozatból tudjon valamit is kezdeni. Ugye a European Tour versenyeken annyit összeszedni, hogy ott számottevő eredményt érjen el. Igazándiból, ami ugye innentől kezdve, akinek nincs Pro Tour kártya, nagyjából ez a lehetőség, illetve még vannak ugye ide a világbajnokságra regionális selejtezők, tehát van Ázsia, Baltic and Nordic, most nem fogom az összeset felsorolni, de van egy kelet-európai selejtező, ez a magyaroknak a lehetőség, hogy ott elinduljanak, és ott megszerezik azt az egy helyet. Ugye itt most idén abban volt egy kis nehezítés, hogy itt megengedték a Pro Tour kártyásoknak is, hogy elinduljanak ezen a bizonyos selejtezőn. Aztán, ha viszont valakinek sikerül a Pro Tour kártyát megszerezni, ami azért tényleg egy nagy kincs, akkor nem a Challenge Tourra fog járni, hanem a Players Championship versenyekre. Annyi nehezítés viszont van a Pro Tour kártyások részére, hogy nem a különböző regionális selejtezőkön selejteznek European Tour, hanem ki kell menni, és az össz Pro Tour kártyás selejtezőn kell kiharcolni a szereplést a különböző European Tour versenyeken, de viszont annyi előnye mindenképpen jár, hogy általában ugye minimum ilyen 20-24 Players Championship fordulót szoktak rendezni minden évben, és azokon viszont mind elindulhat. És aki játszott a Q School-on, azoknak nem kell ezekre nevezési díjat fizetni pluszban. Ugye elég borsosan a Q School-on a nevezési díj 450 font, ebben benne van 50 font, úgy hívják, hogy DRA, ugye ez a Darts-nak az alapszabályzata, gyakorlatilag a szabályalkotó testület, egy ilyen DRA díj is, egy tagsági díj, és ezzel tudnak a játékosok elindulni a Q School-on, tehát 450 font, plusz még ugye az ott tartózkodás és utazás költség, ez a nem olcsó játék. Nincs meg! Remélem, hogy nagyjából érthető volt, és úgy össze tudtam foglalni, viszonylag azért vannak ebben még ilyen-olyan csavarok, de alapvetően ez a fő gerince az egésznek, amire föl kell építeni egy karriert, hogyha valaki szeretne a PDC-ben játszani. Hát ez a pek, hogy a 165-ös mikor nem kiszálló, és most jött 32-re lejön, de hát itt az ittszer most Boltonnak. Be is dobja. Hát végül is sima 3-0-ra megnyeri az első szettet. Az első legben volt esélye Hedmannek, ott viszont sorozatban rontott el a duplákat, úgyhogy kicsit csalódott lehet szegény. Szünet következik, és aztán jövünk vissza a második játszmával. Hát egyelőre a papírforma érvényesül, mert ez a mérkőzés egyértelműen Andy Bolton győzelmet ígért, és 3-0-ra be is húzta az első szettet. De van itt egy olyan kérdés, Paulik Tamás kérdezi, jó estét, az lenne a kérdésem, hogy volt-e olyan világbajnoki döntő, ahol mindkét játékosnak volt meccsnyila? Te emlékszel ilyenre? Hú, te jó ég! Ez kemény kérdés. Igen, ez nagyon kemény kérdés. Ugye itt azért többnyire azok a világbajnoki döntők jöhetnek csak szóba, amik az utolsó, tehát döntő szettig elmentek és döntő játékokra került sor, vagy pedig előbb, ugye vagy fordításra került. Hát ebben most lehet, hogy fogok kérni a srácoktól egy kis segítséget, mert ezt most így nem fejből lesznek, nem mondom. Úgy emlékszem, hogy például a nagy klasszikus Taylor Barney meccsen nem volt meccsnyila Taylornak, de ebben nem vagyok biztos.
Na hát akkor nézzük jó a folytatást. Kérdés. Majd egy picit rá, rámegyünk erre a témára. Azért is tettem, hogy mondom, olyan kérdés, amivel nem találkoztunk még, és tényleg... Na, Medi viszont pont azt írja, hogy szerint a Barney Tayloron lehet, hogy volt ilyen nyíl. Na mindegy, hát majd utána lesünk egy picit. Illetve jött még egy Taylor Painter meccsen. Azt el tudom képzelni, igen, 2004-ben Phil Taylor Kevin Painter meccsén. Na, azzal megvan már a tripla. Azt viszont alá dobja, így százas. Hatvan. Egyébként Detra Edmannek ilyen 75 alatt, 74,16-on van az átlaga jelenleg, de hát Bolton sem egy sziporkázó játékot mutat, mert 82,5-ös átlaggal vezet. Egy nullára. Hát ez egy ilyen este, úgy látszik. Fölötte, alatta. Lehet, hogy ez olyan lesz, hogy így... Mint egy ilyen kényszer vacsora, hogy így jönnek a fogások, és aztán a végén majd jön a desszert. Tényleg. Most ezt így eleszegetjük, aztán majd a végére jön egy finom süti. Ezek sem rosszak, mert azért ezt nem szabad ilyet mondanunk, de nyilván nem ezek lesznek a világbajnokság legemlékezetesebb összecsapásai. A Hamilton-Kurz, illetve eddig ez az összecsapás sem tartozik a legmagasabb szint közelébe, de hát majd még azért nagyon tehát még egy szett után nehéz erről beszélni, még azért azt gondolom, hogy még lehet itt változás. Nem dob triplát, legalábbis a 20-asban nem. Százas. Oké, okay, közben kiderült, hogy a Taylor Painteren nem volt ilyen, az is 7-6 lett ugye. De ott Painter csak lerakta magát 128-ra, rádobni már nem tudott. Úgyhogy... Na végre egy tripla beköszönt. Lent viszont nem. Nem elégedett vele, kellett volna legalább kettő. Az csak egy sima 15. Ott viszont jön a tripla, és bedobja a dupla 9-et. Na bizony. Nagyot néz Hedman. Hát, ez egy 6 körös volt. Igen, közben volt egy 92-es VB döntő, ami még nem PDC kereteken keresztbelül ment, ez még BDO volt, amikor Phil Taylor és Mike Gregory játszott, tényleg arra emlékszem, arra a VB döntőre, ott tudja, hogy volt 40-re, azt hiszem nyila Gregorynak, és utána Taylor oldotta meg. 180! Jól néz ki. És jön egy százas, igen, százas. Na, a folytatás. Hát sajnos a negyedik nyíl az már alá megy. Sőt, egyet sem dobott a 180 után triplát a következő körben, itt csak 60. A dobott három körre való triplát, tudod. Ha elosztja szépen három körre. Igen, furcsa kameraállásból látjuk most. Próbálták egy kicsit közelebbről megmutatni, hogy milyen, amikor Tita Headmannek ezek a különleges hegyű nyilai bele csapódnak. Szerencsére eddig még nem volt képszétesés. Minden napon volt így este felé valami probléma. Nem akar összejönni. Egy igazán erős köre Headmannek.
Ott a tripla 20. Az is jó. Ó, de szép lett volna pedig. De hát nem nagyon veszélyezteti itt a Hedman Bulton legét, különösen, hogyha így kezdi ezt a körét. 21. 41. És akkor most dupla 8-ra Bulton. Dupla 4-re. Még ugye mindig nincs kiszálló Hedman. De azért bedobja Bulton, és 2-0-ra vezet a második szedben. Itt a Hedmannek nagyot kellene javulni. Mert ez mondod, az első leg az ígéretes volt, de hát ott azt nagyon elrontotta. Picivel fölé. Az meg egy picivel alá, most már kettő közé. Nem sikerül. 60. A magányos elipeli. Igen. A csendes. 140. Láthatjuk, hogy gigantikus poszterekkel és kifeszített képekkel van díszítve. Sajnos. Na, ez most szép volt. Pedig, hogy az első napon még voltak nézők, igaz? Úgy nézett ki a lelátó rész, mondta, hogyha a gimnáziumi érettségüket írnák meg a tanulók. 97. Ott a tripla az utolsó nyíllal. Hatvanötre, 25 megvan, dupla 10, az is megvan, hát ezt is gyorsan lerendezte Bulton ezt a szettet. Hát szegény Hedmannek egyelőre semmi sikerélmény nem jutott még a mérkőzésen, ugyanis 3-0 összességében pedig 2-0 szetteket tekintve Bulton javára Hedman ellen, és jön a szünet. Kettő nullára vezet Bulton. Hát lehet, hogy ez a nap nem arról fog szólni, hogy itt elképesztően izgalmas mérkőzéseket látunk, hanem sokkal inkább arról, hogy sima mérkőzéseket. Mert igen, ez a találkozó, ez is most még egy szett és véget is ér. De a Hedmannek nem úgy megy a játéka, ahogy egyébként szoktuk őt látni. Ennél azért magasabb színvonalon szokott játszani, és persze természetesen nyilván hozzá tartozik az is, hogy borzasztóan készült erre, és ez nagyon sokat jelent neki, hogy itt a darts legnagyobb eseményére bejutott és játszhat, de lehet, hogy ezt nem tudta úgy most feldolgozni. Azért tegyük hozzá, nagy küzdő egyébként, önmagával is nagyon sokat küzdött. 1973 óta dartsozik, ezt azért úgy érdemes ízlelgetni, hogy speciál én még nem is éltem, amikor ő már elkezdett játszani ezzel a játékkal, és vagy ezzel a sporttal foglalkozni. Hát 59-es születésű. Igen. Itt a Hedman. És 87-től 96-ig volt tagja a WDO-nak, amikor is ugye visszavonult egy időre, és aztán utána
2002-ben tért vissza a PDC-hez. Egyébként az az érdekes benne, hogy a PDC-nél tért vissza, és aztán utána pedig hát 2007-ben megint visszavonult. Nyilván a munkája miatt, egyébként a Royal Mail-nél dolgozik, tehát postai alkalmazottként dolgozik. És ő mégsem nyalogatja az ujját. Ő nem. És nyilván a munka mellett nehéz volt a dárccal foglalkoznia. És aztán kvalifikálta magát. Azt mondtam, a 2005-ös UK Open az a legjobb PDC-s eredménye, gyakorlatilag az, hogy ott a legjobb 64 közé jutott, és hát 2010-ben volt egy női világbajnokság a PDC-ben, ugye egy egyszeri alkalom volt, és ott a negyed döntőig jutott el. Na most egész tisztességesen jó tartja magát, főleg így, hogy most két tripla, aj, kár érte, de így is ez most viszonylag jó kör. Mi a válasza volt annak erre? Egyelőre nem jön a tripla nála. Teljesen együtt. Headmannek a kezdésből származó előnye az megmaradt. Most sok mindent eldönthet ez a kör. Nem dobja most meg a triplát. 60. Na, ezt kihasználhatja voltam. Az hol van vajon? Teljes takarásban. Jön a 19-esen. 140-re. Egyébként csak mondom, hogy a testvére a Crystal Palace-ban focizott, de a Headmannek. Úgyhogy van sportkötődés bőven, profi sportkötődés. Azt nem látjuk, de most már igen, hogy hova ment. Sima 19-esben kötött ki. Na most itt a lehetőség az első kiszállót megdobni. Eddig 6 nyila volt duplára, ami nem sikerült. Lássuk, hogy sikerül-e most. Ó, de nagy pech, mert így ráadásul még el is nyomta neki. Ez most nagyon nagy pech volt. Na és akkor így csak egy marad. Azt nem viszont nem dobja be. Egy Headman számára itt az esély legalább egy leg legyen. És bedobja. Azért lenullázni már nem tudja Bolton. Százas. De ez azért mindenképpen járt már neki. Persze, abszolút. Nagyon el volt szantyolodva. Van egy. Picit az utolsó nyilakkal nagyobb figyelmet kéne fordítania, de kicsit elhaigálós néha. 95-ös. Ez tökéletes. És az is jó, 140. Kezdi megtalálni a játékát Headman. Az viszont egy gyenge kör volt antal. Na nézzük, tudja így folytatni vajon. Megint megvan a tripla 20. Azt szerintem fölötte van.
Nagyon közel, mind a kettő, 100-as, 180-ral megy le. Kilencvenkettő. Ó, ezért nagyon nagy kár. Csak 40-et tudott dobni. Száznegyvenről kéne. Hát szép lenne. Medmennek megoldania. Ez egy szép break lehetne, de nem sikerül sajnos tripla 20-assal kezdeni. Az viszont már jó. 92, és most akkor abban reménykedhet, hogy hát ha Bolton nem bír el a 72-vel. És nem, bizony nem. Nem találja el. Újabb esély. Méghozzá most break esély Hedman előtt. Pipa lett Bolton. 16-os megvan, dupla 16. Bedobja! 2-0-ra vezet. Remekül hajrázik. De eljön egy győztes szett. Azok után, hogy már arra is csettintettünk, hogy meg lett az első kiszállója, lehet, hogy visszajön a játékkedv. Ami nem az, hogy úgy nem úgy akart, nem akart eddig sem játszani, hanem hogy látszódott, hogy az eredménytelenség egy picit elkedvetlenítette. Most ugye egy triplája volt, de legalább nem dobálja rossz szektorokban a nyilat, és közel vannak azért a triplához ezek a nyilak is a 20-as szektorban. Ott van né, megint jön egy tripla. Na hát erre nem volt szükség. Erre annál inkább. Két tripla 20. Egy 100-as a válasz rá. 278-ra Hedman. Tudja folytatni ezt ezen a színvonalon vajon? Nagyon közel ez is a tripla 20-hoz. Kár érte, nem volt benne a második a triplában. Igen. Nem jön a tripla Boltonnál, nagyon pipa. Na, ha most oda pörkölne egy 140-et. Áj, most elment egy kicsit, elment. Igen. Most kénytelen esetleg a búra rádobni. Rá is dob, de nem találja el. Nagyon magára húzza Boltont. Főleg így, hogy dobja triplát, de csak egyet. Így is beérte Hedmant. Na nézzük, 187-re le tud-e menni kiszállóra. Mármint, hogy ilyen két számjegyűre gondolok, eddig jó a kezdés. Nagyon az jó! Az még jobb, és az 51. Fú, majdnem megcsinálta a 171-es kerekítőt. Így is, nagyon nagy. Na, most győr. Eltalálják mind a ketten a triplát, a vége felé ebben a legben. 99. Meg kellene csinálni a Edmennek. Nézzük előbb a szektort. Megvan a 10-es és a dupla 20. Bedobja! Most sima 3-0-ra. Sima 3-0. Ugye most innentől kezdve nincsen szünet. Meg is kérem, hogy nézzük meg ezt a szettet majd mindjárt a srácoktól, hogyha vége van. Itt azért ez nem volt olyan rossz szerintem Hedman, tehát nem is azt mondom, hogy világrengető, de 85-ös átlag, 100-as első 9 nyílt és 75%-os kiszálló. Tehát azért nem véletlenül van ő itt. Na ez, csak ezt az elején nem igazán sikerült, látunk, és most igen. Azt kicsit... el tudta kerülni az előző szedben.
Nagyon jól dobta a 20-as szektort. Kilencvenkilenc. Ezt egy kicsit fönt kezdi, és úgy próbál lefele építkezni, tripla felé, most nem sikerült. Van, de legalább nem tévesztett szektort. Bolton, lesz-e 180? Nem, 140. Így is nagyon jól áll, hát itt most Hedmannak túl sok esélye, nem nagyon van ebben a legben. Nyolcvankettőre, tehát Bolton. 105-öt dobott, 57 maradt. Na, jön a tripla 20. Még egy jön bizony. 180! Kiesett? Nem, csak nem látta, hogy ezek azért elég vastag testű nyilak egyébként, amivel Hedman dob. És bedobja a Bolton, bedobja a kiszállót. 28 grammos nyillal játszik Detta Hedman, tehát ez nagyon nehéz nyíl egyébként. És vastag is. A világbajnokság 200-ig 180-asa volt. Csodálatos. És ebben egálban vannak, 2-2 az állás. Kérdezik tőlünk közben Ellen Norrisszal, mi a helyzet. Ugye Ray nagyon eltűnt, hát ugye a felesége halálát nagyon nehezen dolgozza, hogy a betegség következtében már régebben elhunyt, tehát nem a jelenlegi helyzettel kapcsolatban, hanem már sajnos előtte egy komoly betegség következtében, és aztán Norris elvesztette a kártyáját, felfüggesztette a karrierjét egy időre, és utána megpróbálkozott a Challenge Tourokon indulni, de nem tudott, a Q-School-on sem tudott Pro Tour kártyát szerezni, majd szerintem lehet, hogy meg fogja próbálni 2021-ben is. De nagyon nehéz egyébként Pro Tour kártyához jutni, nem egy egyszerű történet. Egyre nehezebb. El lehet képzelni, hogyha itt a Pro Tour, meg a profi mezőnyben, amit látunk képernyőn általában, egyre több a jó játékos, akkor ugye ahogy ez a piramis épül lefelé, ott lent a Q-School-on is rengeteg olyan játékos van, aki egyébként baromi jól játszik, csak egyszerűen úgy alakul a hétvége, hogy nem jön össze, vagy egy helyen lecsúszik, mondjuk attól, ugye mondjuk adnak 6-8 kártyát, adnak egy ilyen selejtezőn, és ő mondjuk azon a ranglistán a 9. Ez ettől még nem biztos, hogy gyengébb játékos, mint aki 7-én megszerezte, csak akkor a selejtező versenyen nem úgy jött ki neki a lépés, 1-2 ponttal lemaradt. Mint ahogy most itt egyébként sokan írogatják, hogy Fallon Sherrock mennyivel jobban játszott. Igen, tény és való, de volt ott a selejtező, neki is ugyanúgy meg volt az esélye, hogy Detta Hedmannek, és Hedman azon a 4 fordulón összesített eredményben egyen jobb helyen végzett, mint Fallon Sherrock, és most Detta Hedman van itt. Bolton pedig 2-0-ra vezetett, egy leg kell a továbbjutáshoz. Detta Hedman viszont abból a szempontból nem szégyenkezhet, hogy legalább egy szettet elvisz. Igen, és ott legalább nullára. Így van. Ráadásul voltam most jól is kezd ezzel a 140-nel, sajátleg is. Ej, 5-ös, 25 eddig. Ilyen lent a tripla. Kilencvenkilenc.
Szerintem nem. Megint levált, és megint jó ez a taktika, mert ott megint jött a tripla. A tripla csak nem a 18-as. Na, ha most itt még egy nagy kört produkálna Edman? De hát ez nem nagy kör. Ott a tripla. Az nem félt be. 81. Volt annak ott a tripla, de azt nagyon fölé dobja a másodikat. 140. Szépen visszahúzza tripla húzba. Hát még egy picit lubickolhat itt a világbajnokságon Hedman, de nem sokáig úgy tűnik. Itt 135 még esélyt adva magának. De lehet, hogy az utolsó köre volt. Két meccs nyíl. És nem még van lehetősége Edmannek. Hát kellene egy bravúros 121-es kiszálló. Meglepné Boltont. Megvan a tripla 20. A 11-es is, és a Bull. Ó, de nagyon közel de volt. Értem, milyen pici hiányzott. Azt a mindenit. Újabb pedig aztán neki ér. Még a hegye is olyan vékony, és közben Bulton befejezi. 3-1-re győzött Bulton, tehát itt a Edman azért elvitt egy szettet, és valóban, hogy Lajos is mondta, azt nullára nyerte. Két meccsen túl vagyunk tehát, és jön a Demon Heta, Danny Beggis összecsapás rövidesen.